Είναι βάση του νόμου 1214 του 1981 να υποδεικνύουν στον ελεγκτή την αστυνομική του ταυτότητα ή οποιοδήποτε έγγραφο ταυτοπροσωπείας. Σας ευχαριστούμε. Επόμενη στάση, next stop, Ομήρου. Επόμενη στάση, next stop, Σύνταγμα. Ahol tegnap fogtam egy fülben, ahol jártam, csak az egy időt Mi az, hogy a kislány? A kislány nagyon sok időt mond. És ő igyekszik teljesíteni a legtöbb mindent, amit kér. Jó napot! Elnézést, ilyen naplapot. Annyit szeretnék kérdezni, hogy akkor holnap mikor kezdünk a kántután. Jó eső! Köszönöm! De az Európa mindjárt lejön a történelmi mélypontjára. Az. Azt imádom, hogy mindig egy előre is köszönöm. Mi van? Hát csak az, hogy ez olyan, hogyha nem látja időben, és akkor előre azért megköszönted. Európa eljutott a történelmi mélypontra. 2,1 euró. Jó, a Sanofi is mélyponton van. Már így nem nagyon tudom, hogy elnézem. 2 ezen kívül. Most jön a szívekben. The realization.
Hát akkor még 3. Ja, itt voltunk, persze, itt van a... Hát de, itt ez az ismeretlen katona sírja. A kert, ami zárva volt napnyugtatva. Hát ezt most kihagytuk. Csak egy utcával mögötte vagyunk, a másik oldalon. Egész ismerős az a város. Itt csak 60-t látnám. Talajpótlék? Hát, de amilyeneket nem hiszünk, de ez volt. Tehát mindig van a választás, aminek mindig része az ígéret.